Na, hát pár szóban, hogyha elmondanád, hogy miért is vagyunk itt, kedves Judit. Viking temetést áldozott egy medve üzéért, mert szegény medvét nagyon megkínoszta előző tulajdonosa. Megmutatjuk a medvét. Ő fog hősi halált halni. Békében fog nyugodni a balokkánytól partján. Itt van velünk Nóri, aki tiszteletbeli tag. Igen, tiszteletbeli. Meg itt vagyok én is, aki mint csapatvezérként állok itt most előttetek. De hát Juditté a főérdem, és Nórié, akik elkészítették ezt a gyönyörű temetési ceremóniát. Meg a medvét? Nem. Még nem. Hát lányok, kezdjünk hozzá, én úgy érzem. Ja, Kabalánknál integess egyet, igen. Jó, dokumentáljuk, hogy ő is itt van. Így van, ez a tök mindegy csapat. Örülünk, hogy itt vagyunk. Na, akkor hadd menjem. Már most rögtön? Úristen. Hogy tartsuk itt tegyésbe, mert nálam a kabala van. Jó, oké, hát gyújtsuk fel. Már megszenzseltem. Ennyi. Nem hoztunk magunkkal egy kis benzint? Ja, egy kis benzint nem hoztunk? Nem. De úgy elfogod... Aha, alakul csak... Elég büdi a maci. És a temetés végre sikerült, hál' Istennek. Lángol a medvénk. Minden megvan? Fotóz amennyit csak tudsz, mert több nem lesz. Jó. Volt egy én próba is fotó? Volt egy. De az nem égett ennyire. Szerintem rakjuk bele. Nem bírom kiszedni, akkor van bot? Nem, ne lökjük bele, hanem akkor ne lökjük bele. Ne lök bele! Hogy szedjük ki? Nem tudom. Judit, pár szóban, mit érzel most? Most, hogy így a medve. Azon kívül. Hát szegény Mati. Jó. Nóri, örülsz, hogy egy ilyen projektben részt vehettél? Örülök, és örülök, hogy láthatom a hambait a vízfelszínen úszni. Hát végre valami jót is tettünk, komolyan mondom, ez a mai napon fénypontja volt. Köszi! Köszönöm a medvének.